Sziasztok, Várszegi Réka vagyok. Nézzük meg egy kicsit annak a témáját, amikor úgy mennénk az életbe, de úgy érezzük, hogy valami legátol. Nagyon sokszor ezek emberek. Olyan tulajdonságokkal rendelkező emberek, vagy olyan tulajdonságot mutatnak felénk, amit nagyon nem szeretünk. Ez ugye tulajdonképpen a saját árnyékunk kivetülése, tehát ezek az emberek olyan tulajdonságot jelenítenek meg a számunkra, amit mi saját magunkba eldugtunk. Tehát van egy olyan hiedelmünk önmagunkról, hogy van egy olyan részünk, ami abszolút nem szerethető, és utáljuk, és ezt így önmagunk előtt is elrejtettük, de hát ugye ez nem igazán működik, a lélek világában nem igazán, és minél inkább ágálunk egy-egy tulajdonság ellen, vagy egy dolog ellen, minél inkább elítélünk valamit, az valami rejtélyes oknál fogva annál többet jelenik meg az életünkben, és szinte folyamatosan azzal találkozunk. És akkor meg vagyunk róla győződve, hogy az életnek ez egy alapvető törvényszerűsége, hogy az emberek ilyenek, meg olyanok, meg amolyanok, meg fogjuk a fejünket, hogy miért van az, hogy én mindig ilyen emberekkel találkozom. Hát ezért. Ezért, mert benned van egy olyan tulajdonság, amit elnyomsz, amit nem fogadsz el saját magadba. De most tudom, már látom a felhördülést, hogy bennem aztán ugyan nincsen. Tudni kell az, hogy alapvetően minden egyes emberi tulajdonságunk pozitív, mondom így, bár nem igazán szeretem ezt a szót, de mondjuk így. Isten igazából egy-egy tulajdonsággal akkor lesz gond, hogyha nem fogadjuk el, hogyha elfojtjuk, és nem vagyunk hajlandó elismerni a létét. Akkor ilyen furcsa dolog történik a tudatalattinkban, hogy az adott dolog az így elkezd így elvadulni. És minél inkább elvadul bennünk ez a dolog, ugye annál nehezebb a külvilágban is elfogadni. Most mondok egy példát, hogy érthető legyen. Alapvető az, hogy mindenkiben van valamennyi agresszió. Ugye az agresszió az ahhoz kell, hogy kitűzünk egy célt, és azt el is tudjuk érni. Na most, hogyha valaki ezt az agressziót, ami tulajdonképpen a saját erejének a része, tehát a saját erejét, a saját agresszióját elfojtja, és minél jobban elfojtja, annál inkább azt fogja tapasztalni, hogy a külvilágba fogják őt az agresszív emberek megtalálni. És egy idő után remélhetőleg legalábbis eljut odáig, hogy fel kell tudnia vállalni a saját erejét, és azt kell tudnia mondani, hogy eddig és ne tovább. És akkor meg tud ismerkedni a saját erejével. Nem kell, hogy ő is agresszív legyen, tehát nem kell, hogy ő benne is elfajuljanak idáig a dolgok. Sajnos azonban ez is elképzelhető, tehát sajnos az is megtörténhet, hogy ő maga is agresszívé válik, és minél jobban folytja el ugye ezt az egész dolgot, minél inkább gyengének hiszi magát, annál erőteljesebb lesz benne az agresszió, és elképzelhető, hogy csapkodni fog a külvilágba, és ő fog mindenkit bántani. Akár kívülről jövően találkozol az agresszióval, akár ugye benned van az agresszió, mindenképpen ezt a témát magadba rendbe kell tenni. Tehát egy olyan dolgot, ami alapvetően segített volna téged, te elutasítottad, elítélted, elfojtottad, és ez most valamilyen szinten ellened fordult az életbe. Beleütközöl, mindenképpen beleütközöl, és valamilyen szinten ellened fordult. Na most ezt csak úgy tudod az életedben rendesen helyre tenni, hogyha tisztázod magadban azt, hogy tulajdonképpen mi is ez az agresszió, mire is való, és elfogadod azt, hogy ez igenis van, ez igenis létezik. Ha valamit elítélsz, az folyamatosan az arcodba fog jönni, és folyamatosan találkozni fogsz vele. Az egyetlen dolog az, hogyha valamit nem szeretnél az életedben már többször megtapasztalni, az az, hogyha megengedésbe vagy vele, ha megismered a természetét, ha elismered azt, hogy van, és hogyha megengedésbe tudsz vele lenni. Köszönöm, hogy meghallgattál, Várszegi Réka voltam. Sziasztok!